Jó, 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 jó. Counter Strike egy pontot. Mike Graham, haha, haha. Jó, jó. Jó. Jó, na. Azték, megbaszták a CT-ket a faszték. Jött rám, tudom, hogy eltöltöttem a faszék. Elémre fűt egy smoke gránát. Sokszor csér a füstön, átlát. Ezeknek elverném a száját. Na végre ma váltás, nyug van, védem a rámpát. Az egy kezem az egret fogom, a másikkal kenem a kenyeremre a rámát. Közben egy embernek elővöm a száját. Utána beírjam a gyereknek, lépjék ki a csibó, inkább menjek ki a rétrek a száját. Valaki mondja, menjek el B-re. Helyett elmegyek, szarok egyet a WC-be. Akkor visszajöttem a CPL, mil volt. Volt nálam egy M4, meg egy Colt. Valaki sikoltva szólt, hogy közeledik az enemy. Egy ős parasz bekiabál, későn menj neki, hogy fusson a szeme ki, mert nem áll jól a szemese. Úgy védem a bomba, lerakod, mint a fűvészkertet nem ecsek. Elkezdem darálni a falat, mert hallom, hogy egy enemy felém szalad. De a fight elmarad, mert olyan szar a szerven, hogy az ellenfél a földbe beragad. A földbe szorult féregnek a szeme sírva fakad. De úgy fejben lőttem, hogy a feje ketté szakad. Jó. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot, jó. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot. DAS 2, a helyszín hosszú. Itt keci nagy leszámolás lesz, mindenkit hajt a bosszú. Elém repült két flash, vakon lőttem két hást. A gyerek beírja, hogy nem jó a rét. Mondom neki, inkább azt nézni, hogy a fejedbe fog repülni a sörrét. Klik, bang, a fejed a célkeresztben. A golyó a fejedben, egy szarnap az életedben, jó. Van nálam egy AK, meg egy Glock. 24 karált a clock. Ez keményebb lesz, mint a 16 Glock. Ez megírja a blik. Nettesse betödöm az alkát, az klik, jó. Már mondtam, tesó, hogy itt ne laggolj, mert elkap sírkán a bagó, és az egész életből bannol. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot, jó. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot. Benyomom a csébe a nyúkot, megetettem alkágolyokkal a tyúkot, jó. A fejbe lő az SL, azt se tudod mi van, csak lesel. Ha nem tetszik a zenem, élve temessel, jó. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot, jó. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot. Jó, Mike Graham, 2007, jó. Jó. Counter Strike egy pontot. Mike Graham, haha, haha. Jó. Na. Azték, megbaszták a CT-ket a faszték. Jött rám, tudom, hogy eltöltöttem a faszék. Elémre fűt egy smoke gránát. Sokszor csér a füstön, átlát. Ezeknek elverném a száját. Na végre ma váltás, nyug van, védem a rámpát. Az egy kezem az egret fogom, a másikkal kenem a kenyeremre a rámát. Közben egy embernek elővöm a száját. Utána beírjam a gyereknek, lépjék ki a csibó, inkább menjek ki a rétrek a száját. Valaki mondja, menjek el B-re. Helyett elmegyek, szarok egyet a WC-be. Akkor visszajöttem a CPL, mil volt. Volt nálam egy M4, meg egy Colt. Valaki sikoltva szólt, hogy közeledik az enemy. Egy ős parasz bekiabál, későn menj neki, hogy fusson a szeme ki, mert nem áll jól a szemese. Úgy védem a bomba, lerakod, mint a fűvészkertet nem ecsek. Elkezdem darálni a falat, mert hallom, hogy egy enemy felém szalad. De a fight elmarad, mert olyan szar a szerven, hogy az ellenfél a földbe beragad. A földbe szorult féregnek a szeme sírva fakad. De úgy fejben lőttem, hogy a feje ketté szakad. Jó. Nyomom a Counter Strike-ot, nem csinálok strike-ot, inkább iszok egy Sprite-ot, jó.